mai tanuláshoz rövid, lendületes gyakorlás kell, azonnali visszajelzéssel. A Xeropan pontosan ezt nyújtja, motiváló, könnyen követhető leckékkel a mai tempóhoz igazítva. Ebben a videóban megmutatjuk, hogyan építik fel ezek a feladatok lépésről lépésre a készségeidet, és hogyan készítenek fel az emmi alapú beszélgetésekre. Ez egy biztonságos, magabiztosságot építő módja a beszéd gyakorlásának, bármikor, amikor ráérsz. Most végigvesszük, mi történik a Xeropan különböző lecketípusaiban, és azt is, milyen készségeit fejlődnek közben. Így jobban átlátod, hogyan támogat a Xeropan az önálló tanulásban, egyetemi vagy munkahelyi környezetben is. Az előző videóban megnéztük a tananyag felépítését. Szintek, témák és leckék. Most közelebb megyünk és megmutatjuk, hogyan működnek ezek a leckék a gyakorlatban. Szókincs, kiejtés, videós és nyelvtani leckék, és végül az emmi alapú beszédgyakorlás. Kezdjük a Xeropan egyik legerősebb funkciójával, az emmi alapú beszélgetésekkel. Több mint 1500 szerepjáték közül választhatsz A1-től egészen C1-ig. Találsz hétköznapi helyzeteket, például bemutatkozást, hobbikat vagy szállásfoglalást, és haladóbb témákat is, számos munkahelyi szituációt körüljáró beszédhelyzetet, melyek nagy segítségedre lesznek ahhoz, hogy karrieréletedben hatékonyan és magabiztosan tudj idegen nyelveken kommunikálni. Belépsz a beszélgetésbe, a rendszer kérdez, te pedig a mikrofon megnyomásával válaszolsz. A Xeropan elemzi, amit mondasz, figyeli a kiejtést és reagál a válaszaidra. Ha nyelvtani hibát ejtesz, a beszélgetés nem áll meg, nem szakítja meg a folyamatot. Ehelyett megjelenik egy tip gomb, ami akkor ad visszajelzést, amikor szükséged van rá. A beszélgetés közben végig aktív maradsz. Bármikor megnyithatod a kulcskifejezések menüt, hogy átnézd a fontos szavakat. Ha elakadsz, ott a kérdőjel, ami példamondatokat mutat. Ez nem egy betanult párbeszéd, szabadon fogalmazol a témán belül a korábban tanult szókincsre támaszkodva. A rendszer alkalmazkodik hozzád, a szintedhez és a válaszaidhoz. Ez teszi igazán erőssé ezt a funkciót. Amikor befejezed, csillagokat és XP-t kapsz, ami segít a rendszeres tanulásban. Most nézzük a szókincs leckéket. Itt 6-8 kulcskifejezéssel találkozol. Minden kártyán ott a kifejezés, példamondattal és hanganyaggal, anyanyelvi beszélőtől. Ha a saját nyelveden tanulsz, fordítást is látsz. A hang automatikusan elindul. Ezután rövid minijátékok következnek, többszöri ismétléssel. Az app azonnal visszajelez, bátorít és visz tovább. A végén itt is jár a jutalom. Most jöjjenek a kiejtés leckék. Ugyanazt a szókincset használod, csak most ki is mondod. Addig ismételsz, amíg az emmi vissza nem jelez. Ez magabiztosságot ad, mielőtt belépsz a beszélgetésbe. A videós leckék segítenek követni a valódi, gyors beszédet. Rövid, érthető feladatokkal dolgozol, így fejlődik a hallásértés és az olvasás. Egy videó 30-60 másodperces. Lehet filmrészlet, híranyag vagy párbeszéd. Felirat és fordítás segít megérteni a tartalmat és leveszi a bizonytalanságot. A videó után minijátékok jönnek, az app pedig mindent elmagyaráz. Ha kell, kapsz egy rövid nyelvtani tippet is. A végén itt is jutalom jár. Most jöjjön a nyelvtan. Minden egységnek van egy fő nyelvtani fókusza, amit a Xeropan külön leckében magyaráz el. Érthetően, példákkal. A magyarázat a tanulási nyelveden jelenik meg. A gyakorlás során újra előkerül a szókincs, a példamondatok és ugyanaz a szerkezet. Mire eljutsz az emmi beszélgetéshez, már többször gyakoroltál mindent, így nem a szabályokra figyelsz, hanem a kommunikációra. Ezek a Xeropan alaplecke típusai. A tananyag építő elemei A1-től C1-ig. Minden téma rövid leckékből áll. Szókincs, kiejtés, videó, nyelvtan és emmi beszéd. Összesen körülbelül 4000 mini lecke érhető el, egyenként 5-10 percben. Interaktív, átlátható és könnyű vele rendszeresen haladni.